Hamarosan becsengetnek az iskolákban. Már úton vannak a Nemzeti Tankönyvkiadó könyvei az oktatási intézményekbe. A kiadó a magyar iskolák 94%-át látja el könyvvel. Mint ahogy a székesfehérvári Vasvári Pál gimnáziumot is. Még üresen kong az iskola, de pár nap múlva 640 diák kapja majd készhez könyveit, összesen 7000 darabot, melyeknek 12%-a az iskolában ingyenesen igényelhető. Aki viszont nem kapja meg a kedvezményt, az fizet. Nem is keveset. A legtöbbet a frissen kezdő diákok, akiknek a tankönyvei akár 20-30 ezer forintba is kerülhetnek. Ha a kezdőosztályt vesszük, ott a legnagyobb a kiadás, hiszen ott atlaszokat is ilyenkor kell megvenni, tehát minden alapkönyvet, mondjuk függvénytáblázatot, ami végigkíséri őket az iskola évek alatt. Tehát az hát 20 és 30 ezer forint közötti összeg egy főnél. A könyvek már úton vannak az iskolákba. A Nemzeti Tankönyvkiadó idén közel 2000 tonna papírból több mint 4 millió tankönyvet, munkafüzetet, feladatlapot jelentett meg. Egy a napokban felröppent hír szerint a tavaly tartozásban maradt iskolák idén nem kapják meg a tankönyveik egy részét. Azonban Fehérváron és a megyében ilyenre nem kerül majd sor. Fehér megyében nincsenek komoly tartozások, bár azért ott is van egy-két önkormányzat, aki tartozik, de a Nemzeti Tankönyvkiadó azért úgy gondolja, hogy kötelessége a gyerekeket ellátni könyvvel, tehát mi megpróbáljuk ezeket a konfliktusokat feloldani, és biztosak vagyunk abban, hogy megtaláljuk a megoldást, tehát lesz könyve a gyerekeknek. Ezeknek a könyveknek egy része már a fehérvári kereskedőknél van. A városban körülbelül 3-400 ezer könyvet szállítanak idén. Maga az osztás augusztus utolsó hetében várható majd.